Csöztök. Öcsi, betettük ebbe a dobozba, és gödeszkát ezértünk alá ragasztottunk, hogy a fasz. Na, mennyi? Soha, de kell játszóra. Krisztus húzza, fogja. Elfogásni fogadjunk. Nem. Lehagyja az öcsi. Brrrr, mindig igazi kasi. Ott van a gyerekkel. Hello! Sose fogom akarom kifogani. Megtolhatlak? Nem. Nem? Jó. Nem akarom. De tartalak? De hallod, öcsi, megtartalak? Jó. Nem? És engedd el azért, és fogd a telefonomat. Fogjad, és így kameráz, én megtollak, jó? Tartalak. És engedd el. De gyere el te is. Hogyha fel akarsz lenni, akkor Nem akarsz feljebb. Kicsit feljebb. Lássa. Na, engedd már kicsit. De meghúzom. Csak feljebb. de nem, menjünk el a játszóig. Menjünk el a játszóig. Oké. Fel is ide jött az azonban. Nem. Mond. Tudom, hozzád. Jó, ennek vagy. Vége a kalandnak. Mondd meg. Öcsike autózott. Első rész. Fáj ma. Köszönje. Все, muchachos.